Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, Önök a Ma Hét Média Család Szóbeszéd című műsorát látják. Mai adásunkban Mihály Nikolett a vendégem. A pszichológussal az autizmusról fogunk beszélgetni, illetve azt is feltárjuk, hogy térségünkben milyenek a lehetőségek ezen a téren. Nagyon nagy szeretettel köszöntelek a stúdióban. Köszönöm szépen a meghívást, megszólítást. Köszönjük, hogy eljöttél. Én nagyon örülnék neki, hogyha egy első körben picit tisztáznánk az autizmusnak a jelentését, hogy mit jelent ez pontosan, hiszen az elmúlt időszakban most már bővült ez, hiszen egy nagyon széles spektrumot foglal magába. Igen, hát a legújabb irodalom szerint ugye már nem is autizmusról beszélünk, hanem egy autizmus spektrum zavarról. A spektrum azt jelenti, hogy több terület van, amiben tüneteket produkálnak ezek a személyek. Ide tartozik például a verbális kommunikációs készség, a nonverbális kommunikációs készség, bizonyos rutinok, vagy ilyen megszokott dolgok szeretete, a sztereotíp ismétlődő dolgok szeretete, ami megnyilvánulhat akár mozgásban, akár tevékenységben. És ugye ezek az ilyen tünetegyüttesek hatással vannak magára a fejlődésre, a kapcsolatokra más emberekkel, és ezért is mondjuk, hogy minden gyermek, vagy minden személy, aki autizmussal érintett, az más. Nem lehet őket úgymond egy kalap alá venni. Mindegyiket külön, individuálisan meg kell nézni. Te poltáron dolgozol, egyébként jelenleg anyasági szabadságodat töltöd, viszont azt el kell, hogy mondjuk, hogy igazából ebben a térségben, ahol mi élünk, a Losonci, poltári és a Rimaszombatyi járásnak a betegei, az autizmussal élő emberkék járnak hozzátok. Nem tudom, erről esetleg mesélhetnél egy picit, hogy ezt hogy képzeljük el, ami a statisztikát illeti, tehát körülbelül mennyi emberrel dolgoztok? Illetve az, aki nem hozzátok jár, az hova mehet még? Igen, hát egész Szlovákián belül most 2023. januárjában egy nagyon nagy változás történt az iskolarendszerben, ugyanis szétosztottak minket külön központokra, és vannak olyan központok, amelyek egyes diagnózisokra specializálódtak. És ami az autizmus spektrum zavarral foglalkozik, az körülbelül ilyen 6 központ szerte az országban. A Besztercebányai kerületben mi vagyunk az egyetlenek poltáron, akik autizmusra specializálódtunk, és így lényegében ennek a térségnek az összes emberét tudjuk fogadni, valamint, mivel én vagyok azt hiszem az egyedüli, vagy még lehetséges, hogy még egy személy van, aki magyar nyelven végez diagnosztikát autizmusra, ezért járnak hozzánk Kassarról, Pozsonyból, több helyről is. Már úgy kicsit elterjedt a híre, hogy van magyar szakember. És ebben az esetben ez kifejezetten fontos a szülőknek is, meg a gyermekeknek is. Egy családban egy ilyen gyerkőc születik. Azt lehet tudni, hogy majd 2 és 5 éves kora között vélhetőek fel az első erre utaló jelek. Nem tudom, nálatok ez hogy szokott a gyakorlatban működni? Tehát aki megkeres benneteket, ő még csak gyanakszik valamire, vagy már biztos benne, hogy itt valami gond van, illetve hogy először gondolom feltételezem, hogy a saját orvosához megy el, és onnan küldik tovább hozzád. De mi történik ezután? Hát igen, sajnos elég kicsi a köztudat a tünetegyüttesekről, szóval nagyon sok esetben későn veszik észre, vagy úgymond nem akarja az a szülő észrevenni, hogy de a gyermeke lehet, hogy nem egészen neurotipikus, mert ugye az autizmust azt egy neuroatipikus diagnózisnak vesszük, és sajnos a gyerekorvosok sem jönnek rá sokszor, mert ugye ők nem látják azokat a gyerekeket olyan helyzetekben, vagy annyi időn keresztül, hogy le tudják szűrni ezeket a tüneteket. Vannak egyes esetek, hogyha az a gyermek nem fejlődik, ha mondjuk ahhoz a diagnózishoz társul egy ilyen visszamaradottság is, vagy egy mentális fogyatékosság, akkor ott hamarabb elkezdik oldani ezt a problémát. Viszont ha az egyén az egy normális vagy magasabb intellektusú, akkor többnyire csak az iskolában tűnik fel, és akkor többnyire az iskola küldi, hogy ott már gond van a beilleszkedésekkel, a kapcsolatokkal,
vagy túl van terhelve az a gyermek. És ilyenkor mi történik igazából? Nem tudom, hogy az esetek többségében megengedik-e azt, hogy a diák maradjon abban az osztályban, és kap még valamilyen speciális segítséget, vagy akkor esetleg iskolát is kell váltani? Vagy az, Hát maga a diagnosztika az egy hosszabb folyamat. Ugye nálunk lényegében úgy mondanám, hogy ilyen 2 vagy 3 találkozásból áll. Az első találkozás az arról szól, hogy a pszichológus felméri, hogy milyen IQ-ja van az adott személynek, és amíg ez a kivizsgálás végbe megy, addig egy másik kolléganő pedig az anamnézist végzi a szülőkkel, ahol figyeljük lényegében a fejlődését annak a gyereknek, vagy akár felnőttnek is, hogy mondjuk, hogy milyen korban jelentek meg az első tünetek, voltak-e mindenféle szokásai annak a gyereknek, rutinjai, milyen volt kiskorában, milyen volt az iskolában, voltak-e barátai. Aztán a második találkozás szokott lenni maga, az a diagnosztikája, a DOS-2, úgy hívják, az egyetlen nemzetközi diagnosztikai módszert, amivel az autizmust lehet diagnosztizálni, és akkor ott már azt látni, hogy milyen mértékben vannak jelen a tünetek. Szóval míg ez végbe megy, az körülbelül minimum 1-2 hónap. Aztán még egy következő lépés van, a pszichiáter meglátogatása, ugyanis a diagnózis akkor diagnózis, ha egy orvos írja rá a papírra. Úgyhogy lényegében, amíg ezt nem abszolválják az adott személlyel, addig nem számít autistának, vagy akár autista spektrumzavarosnak. Úgyhogy ezek után pedig vagy integrálódik az iskolában, és külön valamilyen segítséget kap, asszisztenst, vagy gyógypedagógus fejleszti, vagy vannak olyan lehetőségek, hogy lejjebb veszik az óraszámot. Például nem muszáj testnevelésre járnia, mert mondjuk ott sok a hangzavar, és akkor ő azt nem bírja. Hogy fel lehet mentve a testnevelés alól, vagy bármi más alól, ami neki nehezebben megy például, és nem kötelező tantárgy. Szóval nagyon sok lehetőség van. Általában az iskola, a szülő együttműködésén múlik a dolog, hogy az adott gyerek ott maradhat-e, vagy nem. Én azt gondolom, hogy itt is nagyon sok esetben az, hogyha minél hamarabb megtudjuk, hogy mivel állunk szembe, annál könnyebb, vagy nehéz azt mondani, hogy könnyebb, de annál jobban tudjuk aztán oldani a problémát. Hogyha hamarabb kiderül, hogy gond van a picinél, akkor ezek szerint sikeresebbek lehetünk? Igen, hát a legújabb irodalom szerint ugye 5 éves korig, akik fejlesztést kaptak, azok tudják a legtöbbre vinni felnőtt korban is. Szóval ez az első, az a óvis korszak az, amikor a legtöbbet lehet segíteni a gyerekeknek. Általában nagyon nehéz kiszúrni ezeket a gyerekeket, mert ők ugyanúgy fejlődnek sokszor, mint több más gyerek, ugyanúgy tartanak szemkontaktust, kommunikálnak, mutogatnak, vagy elkezdenek beszélni, és körülbelül ilyen 18 hónapos kor körül az ilyen átlag, hogy elkezdenek ezek a gyerekek visszafejlődeni. Nem tartják a szemkontaktust, nem beszélnek, elbehagyják a mutogatást például, és akkor tűnik fel a szülőknek, hogy valami nem jó, valami nem működik, valami közbejött, nem úgy fejlődik tovább, ahogy kéne. És ha még ebben a pillanatban el tudjuk csípni ezeket a gyerekeket, kapnak logopédiai fejlesztést, gyógypedagógus fejlesztést, általában az a beszédkészség hamarabb visszajön, vagy megmarad. Az a kommunikációs készség, és aztán már van mire alapozni, van mire építeni. Ha ebben a korszakban, amikor kivesznek ezek a tünetegyüttesek, és nem kap az a gyermek segítséget, vagy az a család, akkor már utána sokkal többet kell tenni azért, hogy ismét elkezdjen kommunikálni az a gyerek. Sok helyen lehet olvasni, hogy összefüggésbe hozzák az oltást és az autizmust. Ennek mi lehet az oka szerinted? Igen, hát valószínűleg az oka, mert hogy 18 hónapos korban van egy kötelező oltás, és ez az az időszak, amikor a gyerkőcök elkezdik produkálni ezeket a tüneteket. Úgyhogy 18 hónapostól körülbelül ilyen 2 éves, 3 éves korig szoktak megjelenni, de az irodalom szerint 5 éves korig
bármikor megjelenhetnek ezek a tünetek. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy a gyakorlat mit mutat. Tehát az, aki elkerül hozzátok, mik azok a technikák, módszerek, vagy bármi, amivel a leginkább tudtok segíteni ezeknek a gyerekeknek? Hát rengeteg úgymond terápiás módszer van, amit nagyon dicsérnek, de lehet nem minden esetben ugyanúgy, az az ABBA terápia, ami úgy elterjed, de azon kívül van rengeteg más, szóval Sunrise, van úgynevezett Teach program, amikor ilyen vizuális segítséget kapnak a gyerekek, és a képeken keresztül kommunikálnak. Általában úgy vannak ezek a terapeuták is, hogy mindenki külön képzést végezel, és akkor szerte-szét az országban van választása a szülőknek, hogy merre szeretnének menni, viszont anyagilag az elég kimerítő. Mi ez az ABBA terápia pontosan? Az ABBA terápia, hát konkrétan én ezzel nem foglalkozom, de ott ugye tanítják képeken keresztül, mindenféle szóra, gesztusokra ezeket a gyerekeket. Ez egy nagyon direktív módszer, ami nem mindenkinek jön be, viszont ezeknek az autista gyerkőcöknek nagy előny, mert nekik fontos a struktúra. Fontos, hogyha egy helyzetben vannak, akkor tudják, hogy mit várnak el tőlük, mi fog következni. És az ABBA terápia az, ami ezt megadja nekik. Említettem már, hogy igazából te ezt a 3 járást feded le, plusz azért jönnek innen-onnan családok, hogy magyarul is beszélhessenek a problémákról. Te mit tapasztalsz itt a térségben, ami a szülőket és a gyerekeket illeti, vagy a felnőtteket, akik ezzel a problémával állnak szembe? Tehát sikerül-e itt időben felfedezni, elmernek-e jönni? Mert nagyon sokszor előfordul az, amit mondtál is, hogy nem, az én gyermekem egészséges, nincs semmi baj, aztán végül elkerül, és akkor megkapja sajnos a diagnózist. Hát igen, ezt nem is a térséghez kötném, ez szerintem egy ilyen általános dolog, hogyha annak a szülőnek a gyermeke valamilyen betegség tüneteit, vagy másság tüneteit produkálja, hogy annak a szülőnek mindig nehéz azt meglátni, vagy elfogadni. Ilyenkor szoktam biztatni azokat a szülőket, akik úgy jönnek el, hogy de ők ezt nem hiszik, meg az ő gyerekük egészséges, meg stb., hogy nem is maga a diagnózis a lényeg, hanem hogy minél hamarabb fejlesztést kapjon az a gyermek. Szóval nem az a lényeg, hogy autista vagy nem autista, az a lényeg, hogy ha nem beszél, akkor logopédushoz kerüljön. Ha nem mutogat, nem kommunikál, akkor tanuljuk a gesztusokat, és akkor tanítjuk őt kommunikálni. Hogyha vannak bizonyos rituáléjai, vagy azonos rutinjai, amikhez ragaszkodik, és ha azt nem csinálhatja meg, akkor érzelmileg nem jól érzi magát, akkor ezt próbáljuk úgy korlátozni, vagy úgy átváltoztatni egy másik tevékenységbe, hogy ez a gyerek jól legyen. Hogy ne legyenek hisztirohamai, vagy dürohamai, ne legyen agresszív. Úgyhogy ez egy elég nehéz folyamat, de általában, ha úgy is jönnek a szülők, hogy de az ő gyerekük nem az, és nem tudják elfogadni, 1-2 év alatt az az állapot leszokott romlani. Ilyen esetekben, ha nincs fejlesztve. És akkor 1-2 év után azzal jönnek vissza, hogy de neki segítségre van szükségük. És olyankor már ők is belátják, hogy ez úgy fog menni, hogyha valaki segít nekik. Előfordulhat az is, hogy valaki felnőttként jön rá, vagy eszmél rá, vagy vezetik rá arra, hogy neki ő esetleg autizmussal élő ember igazából. Igen. Nem tudom, hogy találkoztatok-e már ilyennel, vagy te találkoztál már? Igen, volt például olyan esetem, hogy a kisfiúval kerültek ide, és aztán jött az anyuka is, és ő is autista tüneteket produkál, sőt, nagyon sokszor jellemző, hogy a szülőknek az egyike is mondjuk egy Asperger-szindrómás, aki viszonylag minőségi életet és társasági életet is tud élni, de valahol ott vannak azok a tünetek, azok a szokások. Ilyenkor mi történik? Hát mi nem hívjuk fel a figyelmet, ha az a szülő nem kéri. Általában ugye a gyerek, a mi kliensünk, hozzá jönnek, de volt már nem egy olyan eset, hogy akkor a szülő így magára ismert, hogy én is ilyen voltam gyerekkoromban, és ez közös bennünk, ez rám is jellemző, és van olyan szülő, aki eljön és diagnosztizál
változtatja magát, viszont ők már utána nem nagyon tudnak vele. Ezt szerettem volna pont kérdezni, hogy oké, hogy 30x évesen engem diagnosztizáltak, van-e még lehetőségem arra, hogy ez változzon? Hát az autizmus magát gyógyítani nem lehet, ha az az egyén csak felnőtt korban jön rá, hogy ő neki mondjuk a spektrumról van valamilyen tünet együttese, általában azok az emberek úgymond megkönnyebbülnek, hogy akkor ezért voltam én ilyen, és ezért voltam én különc, ezért nem értettek, ezért zavart ez meg az, ezért vannak szokásaim, ezért ragaszkodom azokhoz a szokásokhoz. Szóval úgymond így megkönnyebbülnek, és aztán úgymond magyarázatot nyernek arra, hogy miért másak, mint a többiek. És ami a térségünket illeti, itt milyen lehetőségeket találnak? Ami a kisgyerkőcöket illeti, mondjuk, hogy az óvis kort, legközelebb ugye Losoncon van egy speciális óvodám, ahol külön autista osztályaik vannak, ami negatívum, hogy szlovák nyelvű, viszont van olyan pedagógusuk, akik tud magyarul. Ott is ők osszák a gyerekeket, hogy ki az, aki mentálisan is fogyatékos, vagy ki az, aki normális intellektusú. Azon kívül Rimaszombatban volt rá egy ilyen késztetés, hogy létrehoznak egy ilyen speciális óvodai osztályt. Jelen pillanatban nem tudom, hogy sikerült nekik, de egy ilyen logopédiai osztályuk volt, és már egyre több iskola bátorkodik speciális osztályokat létrehozni, úgyhogy már Rimaszombatban is van 2 autista osztály, ott is szlovák nyelvű, viszont azoknál a gyerekeknél, akik magyar anyanyelvű családból származnak, de nem beszélnek, nonverbálisak, az is egy jó lehetőség. Ezen kívül viszont vagy a speciális iskolák maradtak, ahol ugye mentális fogyatékosság egy kritérium, hogy oda bekerüljön egy autista gyermek, vagy a rendes alapiskolák, általános iskolák, ahol ugye integráció gyanánt tanulnak a gyerekek, ott viszont aztán már több lehetőség van. Szóval van olyan gyermekünk, aki nem jár napi szinten iskolába, hanem például megvan az a 3-4 óra hetente, amire bejár, és azon felül gyógypedagógus külön tanítja, foglalkozik vele. Úgyhogy nagyon sok lehetőség van. A legjobb, ha ezek a szülők, vagy a tanárok is, akár az iskolák kapcsolatba lépnek a központunkkal, és akkor meg tudjuk oldani a problémákat. Az autizmussal élők azok mindig is itt éltek közöttünk, úgymond, és szerencsére az utóbbi időben azért a média sokkal többet foglalkozik vele, úgyhogy azok, akik már eddig nagyon régóta benne vannak ebben a történetben, azok talán könnyebben találnak segítséget. Miért lehet ez, hogy ilyen sokáig nem beszéltek róla ennyit, vagy nem lehetett róla ilyen sok mindent tudni? Igen, hát maga az autizmus, mint diagnózis elég friss dolog, mert körülbelül azt hiszem 1993 óta említik, addig többnyire skizofréniához kötötték, és sajnos, akik autizmus spektrum zavarral küzdöttek, azok is valamilyen más fajta lelki probléma alá lettek besorolva, vagy diagnózis alá. Mivel fejlődik a tudomány, egyre többet tudunk róla, és ugye már nem csak autizmus van, meg nem csak Asperger-szindróma, hanem már mint spektrumot veszünk, ezért egyre több gyermek is, vagy személy beleesik ebbe a spektrumba, és ezért van az, hogy úgymond növekszik is az egyének száma. Jobb a köztudat is, ugye hamarabb észreveszik, hamarabb felfigyelnek rá a szülők, vagy akár a társadalom, és oldják ezt a problémát, többet foglalkoznak vele, így több gyermeke vagy ember eljut kivizsgálásra, úgyhogy többen meg is kapják ezt a diagnózist. Az az anyuka, vagy az a felnőtt, aki arra gyanakszik esetleg, hogy ő is autizmussal élő lehet akár, az mit tud csinálni? Azon kívül persze, hogy egy ponton majd ellátogat az orvoshoz és aztán a pszichológushoz. Igen, hát most nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, ugyanis kifejlesztettek az ausztrálok egy olyan applikációt, úgy hívják, hogy AS Detect, ahol
ilyen videó bejátszások vannak, hogy kell reagálnia egy egészséges gyermeknek, és hogy reagál egy atipikus autizmussal küzdő gyermek. Ez az applikáció lényegében ingyen letölthető, le van fordítva szlovák nyelvre, ami nagy szerencsénk, hamar magyarul nincs is, de legalább szlovákul van, és ott ugye ilyen 36 hónapos korig be lehet regisztrálni a gyermekünket, és akkor egy úgymond ilyen videó-médiás kérdőívet kitölteni, és ott, ha kijön egy bizonyos rizikó annak a gyerkőcnek, akkor ajánlatos további szakemberekhez fordulni. Ez egy nagyon jó segítség lehet az anyukáknak, illetve a felnőtteknek is akár. Köszönöm, hogy megosztottad velünk, és nagyon hálás vagyok, amiért elfogadtad a meghívásunkat, és eljöttél. Köszönöm szépen. Nagyon sok sikert kívánunk majd a jövőben. Köszönöm. Kedves nézőink, nagyon szépen köszönjük, hogy ma is velünk tartottak. Nézzenek minket legközelebb is. A viszontlátásra!